Sok szeretettel köszöntök mindenkit ma este itt a Govinda Klub programján. Hadd mutassam be nektek nagy szeretettel Vraja Krisna prabhut, aki messzi országból utazott el hozzánk, és ma ő fogja nekünk tartani a programot, és nem csak ma, hanem holnap is. A mai alkalommal a téma, amit választottunk, ez a mókuskerékből. Nem tudom, láttátok-e Facebookon esetleg a hirdetést. Ugye az volt úgy volt meghirdetve az előadás, hogy lépj ki te is a mókuskerékből. Ismerj meg valódi életcélokat. Ezzel bocsánatot kérek, mert nekem néha orrot kell fújnom, ma voltam Krisna völgyben, és egy kicsit elkapott a pollen. Szóval sokszor előfordul velünk, hogy csináljuk a dolgokat az életünkben, tesszük a dolgunkat, ugye tanulunk, számlákat fizetünk, dolgozunk, bár akinek van, akkor gyereket nevel, utazunk, nyaralunk, telelünk, sielünk, kandalló, tüzelő, háborús élmények, de hogy ennek az egésznek mi a célja? Az emberi élet, az a fejlődésről és az önmegvalósításról szól. Arról szól, hogy mi hogyan tudjuk megismerni önmagunkat, hogyan tudunk szert tenni egy magasabb rendű tudatszintre. Ezért az emberi szintet egy ilyen felfelé ívelő spirálként is lehet jellemezni. Amikor különböző tapasztalatokra teszünk szert az életünkben, és azokat beépítve a jellemünkbe, akkor egyre föntebb emelkedünk. Most a mókuskerék, ugye ez nem egy spirál, ami fölfelé ível, hanem az csak egy körpálya, ami forog megállás nélkül. És ez szimbolizál több dolgot. És szimbolizálja azt, hogy ha pusztán csak az alapvető szükségletekkel foglalkozunk, amit az élet elénk támaszt, akkor csak tekerjük ezt a mókuskereket, és nem jutunk sehová. Ez a mókuskerék, ez pedig egy másik szimbolika szerint a szamszárára emlékeztethet bennünket. Ugye szamszára, ez egy szanszkrit kifejezés, azt jelenti, hogy a születés és a halálnak a körforgása. Amikor a lélek itt van az anyagi világban, és nem tudja, hogy ki ő valójában, akkor olyan tetteket végez, ami arra kényszerítik, hogy újra és újra megszülessen. Újra és újra, akkor testet kell öltenie, különböző testeket kell elfogadni a vágyai és a természete szerint. De az ember élet célja ennél több. Az ember élet célja, hogy ebből a szamszárából, ebből a körforgásból fel tudunk emelkedni, ki tudjunk kerülni. És Vraja Krisna prabhu erről fog nekünk beszélni, hogy mi ennek a módszere, mi ennek a tudomány. És ezzel át is adom neki a szót. I just shortly told that our life is sometimes like a wheel, a square wheel, and we just go forward. And the real goal of life is elevation, and we have to get out from this samsara, this wheel. Heti. Yes. So we're gonna chant first. Welcome everyone. Sok szeretettel köszöntök mindenkit. Thank you very much for coming. Köszönöm szépen, hogy eljöttetek. Köszönöm. Köszönöm. We will chant some mantras for a few minutes, Néhány percig mantrákat fogunk énekelni. and then we can have a discussion on the topic. És utána pedig egy témáról fogunk beszélgetni. If you have some questions, you can post it. Hogyha van kérdésetek, akkor azt közben fel is telhetitek. And we'll try to answer to your satisfaction. És megpróbáljuk őket megválaszolni, hogy a legjobb módon, hogy elégedettek lehessünk. Krishna prastaya bhutale Shrimate Bhakti Vedanta Swami Niti Namine Namo Vishnu Krishna
Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Ashtajarishtarine Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gauravata Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare,
Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare
Thank you very much. Nagyon szépen köszönöm. Very happy to be this evening with all of you. Nagyon nagy örömömre szolgál, hogy ma este veletek lehetek. In fact, it is a very special privilege. Igazából ez egy nagy kiváltság. People who are interested in spiritual topics or yoga are very mature persons. Azok a személyek, akiket érdekelnek lelki dolgok, vagy érdeklődnek a joga iránt, ők nagyon érett személyek. They have seen that something is lacking in this world. Észrevették azt, hogy valami hiányzik ebből a világból. So most of you that have come tonight, I'm sure, are very mature souls. Akik ma itt este eljöttetek, akkor biztos vagyok benne, hogy nagyon érett lelkek vagytok. So I'm looking forward to have some wonderful discussion with all of you. Ezért előre várom, hogy nagyon csodálatos beszélgetésünk lesz itt ma mindannyiunknak ma este. I'll just say a few prayers to invoke special blessings and then we could continue. Csak elmondok néhány imát, hogy különleges áldást kérjek, és akkor utána elkezdjük. Om Gina Timirandasya Ginanjana Shalakaya Chakshuram Militam Nena Tasmai Shri Guruvei Namaha Shri Chaitanya Manabhishtam Sthapitam Vena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Svapadantikam He Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopisha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sutta Devi Pranamami Hari Priye Panchakalpa Tarubhescha Kripa Sindhu Merevacha Patitanam Pavanibhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaur Bhakta Vrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So everyone in this world is a philosopher. Ebben a világban mindenki egy filozófus. Everyone has some philosophy about life. Mindenkinek van valami filozófiája az életről. Everyone explains to themselves the world in their own way. Mindenki a saját maga módján magyarázza magának a világot. But although we have so many people on the planet, so many thinkers, is there anyone that really has figured it out? De annak ellenére, hogy annyi gondolkozó és annyi ilyen egyéni felfedező van a világon, akkor találkoztunk-e már valaki, aki igazából úgy rájött a lényegre? Is there anyone that can say I really understand life? Van valaki, aki őszintén azt mondhatja, hogy én most már teljesen értem az életet. And if there is someone who says I do understand life, what could be the barometer by which we can measure that person? És hogyha valaki azt állítja magáról, hogy ő teljes mértékben ismeri a világot, akkor mi lehet az a barométer, vagy az a mérce, ami szerint mi ezt meg tudjuk ítélni, hogy ez valóban így van. How do we know should we take someone seriously or not? Honnan tudhatjuk, hogy valakit komolyan kell vennünk, vagy sem? So, once I'll use one example that I used this morning about John Lennon. Most felhozok egy példát, amit ma reggel is említettem lecként John Lennonnal kapcsolatban. John Lennon was actually a small child at school. Amikor John Lennon kisiskolás volt, and the teacher asked him, what profession do you want to have when you become big? Or what do you want to become when you're big? És a tanára megkérdezte tőle, hogy mi akarsz tenni, hogyha nagy leszel. He said to the teacher, I want to become happy. Azt mondta a tanárának, hogy én boldog akarok lenni. The teacher said to him, no, you did not understand the question. És a tanár pedig mondta, hogy nem értetted meg a kérdést.
And John Lennon answered, "You did not understand life." És John Lennon pedig válaszolt, hogy te nem érted az életet. So John Lennon's perspective is actually very real. John Lennon látásmódja igazából nagyon valóságos. We're all looking for happiness. Mindennyian a boldogságot keressük. I was walking yesterday on the bridge here in the Duna River. Tegnap itt a Dunán a hídon sétáltam keresztül. And I saw so many people flocking into the gardens there. És annyi embert láttam, akik ilyen csoportosan akkor mentek a Margit szigetnek a kertjeibe. It was a public holiday. Ez egy ilyen nemzeti ünnepnap volt. And I was just observing the people. És akkor csak így figyeltem az embereket. And I was trying to see, based on their behavior, to kind of figure out what are they thinking, what is their perspective about life. És az alapján, ahogy viselkedtek, akkor próbáltam így beleérezni, vagy így kitalálni azt, hogy akkor hogyan érzik magukat, és mi a felfogásuk az életről. And I actually base my perspectives on the yoga texts of ancient India. És ezeket a meglátásaimat Indiának az ősi joga írásaira alapoztam. So in these ancient yoga texts, there is some interesting insights about people. India ősi joga írásaiból nagyon érdekes dolgokat tudhatunk meg az emberekről. Generally, it's explained that most of us, like this in this world, are like children. Úgy van magyarázva, hogy ebben a világban a legtöbbünk olyan, mintha gyerekek lennénk. Like small children and big children. Legtöbben olyanok vagyunk, mint a gyerekek, kisgyerekek és nagy gyerekek. Small children, they think life is just about having fun. A kisgyerekek azt gondolják, hogy az élet csupán arról szól, hogy örömünket leljük, dolguk van. They don't want to go to school. Nem akarnak iskolába menni. They sometimes don't even want to eat. Sokszor még enni sem akarnak. They just want to play. Csak játszani akarnak. But when the small children grow up, de amikor a kisgyerekek felnőnek, they realize that life is such that you need to take some responsibilities. Rájönnek arra, hogy az élet olyan, hogy bizonyos dolgokért felelősséget kell vállalni. And that in order to have fun, you have to get involved in some activities. És ahhoz, hogy az ember boldog tudjon lenni, akkor bizonyos cselekedetekben el kell merülni, vagy bizonyos tetteket kell végezni. So both small and big kids are looking for fun. Szóval a kicsi és a nagy gyerekek is csak a boldogságukat keresik. But hardly anyone of the people in general is thinking, why am I here in this world? De nagyon kevés az embereknek az, aki belegondol abba, hogy miért is vagyok itt ebben a világban. Sometimes we see so much war and pain happening around ourselves, like the war in Syria now. I was giving that example. Annyi szenvedést és nyomorúságot tudunk látni a világban, mint például, mondtam példaként, szíriai háborút. Sometimes people are dying around ourselves or getting very sick. Előfordul, hogy emberek meghalnak körülöttünk, vagy nagyon betegek lesznek. Still, these kind of things do not make us think. De ezek a dolgok mégsem gondolkoztatnak el bennünk. But if something happens to us, then we may become more deeply philosophical. De amikor végül ezek a dolgok velünk történnek meg, akkor lehet, hogy egy kicsit filozófikusabbakká válunk. Generally, the philosophy of most of us in this world is just enjoy while you can. Life is short, enjoy while you can. Általánosságban a filozófiánk ebben a világban az, hogy élvezzünk, amíg lehet, rövid az élet, akkor használjuk ki a lehetőséget. But when something negative happens, then we become more deeply philosophical. De amikor valami negatív dolog történik velünk, akkor hajlamosabbak vagyunk arra, hogy ilyen filozófikusabbakká váljunk. In fact, there is a saying that death is philosophy and death is the mother of philosophy. Azt is szokták mondani, hogy a halál az a filozófiának az anyja. When we see death or diseases, we start to think. Amikor látunk halált vagy betegséget, akkor elkezdünk gondolkozni. Is life really just about having fun?
hogy az élet valóban csak annyiról szól, hogy akkor így jól érezzük magunkat. So some people, they decide, okay, I will figure it out. Szóval vannak olyan emberek, akik úgy döntenek, hogy jó, akkor én most erre rá fogok jönni. I will become a scientist, Tudós lesz belőle, and I'll try to find a way to stop disease, stop old age, and in fact stop death. és megpróbálom majd megállítani a betegségeket, megállítani az öregséget, és megállítani végső soron a halált. They're thinking that there is certainly a way to block all these negative things. Azt gondolják, hogy a legjobb úton haladnak, hogy ezeket a negatív dolgokat meg tudják állítani. So they work very, very hard in the laboratories. Szóval nagyon keményen dolgoznak a laboratóriumokban. According to the yoga texts, such kind of people are in a mode of passion. A jóga írások szerint az ilyen típusú emberek a szenvedély kötőrébe tartoznak. They want to create heaven on earth. Mennyországot szeretnének a Földön létrehozni. And people who see so much pain and suffering around, but do not inquire about higher truths, is explained that they're in a mode of ignorance. Azok a személyek pedig, akik annyi szenvedést és halált látnak maguk körül, de mégsem gondolkoznak el mindezen, azok azt mondják ezek az írások, hogy a tudatlanság kötelébe tartoznak. In other words, they ignore the most important questions of life. Ez azt jelenti, hogy nem vesznek tudomást az élet legfontosabb kérdéseiről. Why is there birth? Why is there disease? Why is old age? Why is there death? Miért van születés, miért van betegség, miért van öregség és miért van halál. And there is another group of people. És van az embereknek egy másik csoportja. They're very thoughtful and they really want to understand naturally what is happening. They don't want to stop all these things. They want to understand why it is happening. Ez az embereknek ez a másik csoportja nagyon tudatos, gondolkozó, és próbálják megérteni azt, hogy ezek a dolgok miért történnek. Nem akarják ezeket megállítani, csak megérteni. In other words, they don't want to try to stop these negative things artificially. They want to really understand what's the cause. Más szavakkal nem akarják mesterséges módon megállítani ezeket a dolgokat, hanem szeretnék őszintén megérteni, hogy mi az oka, mi az eredet. Such people are explained to be in more goodness. Az ilyen embereket úgy szokták leírni, hogy a jóság kötőrében vannak. And it's also explained in these yoga texts that this group of people are very, very few. És ezek a jóga írások arról is szólnak, hogy az embereknek ez a csoportja, vagy ebben a csoportban nagyon kevesek tartoznak. Unfortunately, they are the minority. Sajnálatos módon ők a kisebbség. And I'm sure that those of you who are here are more or less in that group. De biztos vagyok benne, hogy a legtöbbetek, aki most itt van, akkor ebben a csoportba tartozik. In other words, very intelligent people. Más szavakkal nagyon intelligens személyek vagytok. So, by investigating this world through our senses, we always come to a dead end. There is limitations. Amikor az érzékeinkkel próbáljuk vizsgálat alá vetni ezt a világot, akkor mindig eljutunk egy zsákutcába, mindig van egy vég. Some people say there is God, some people say there is no God. Vannak emberek, akik azt mondják, hogy van Isten, mások pedig azt mondják, hogy nincs Isten. So, those who say there is no God, they must have very great faith in that. Azok, akik azt mondják, hogy nincs Isten, akkor biztos nagyon erős hittel rendelkeznek ebben. They must be very great believers that there is no God. Biztos nagyon erős meggyőződésük van arról, hogy nincsen Isten. Because really they have not seen. Azért, mert eddig még nem látták. Like I was sharing again today, that to travel to Mars, it takes about 1 year. Mondjuk 1,000 kilometers per hour. 1000. 1,000. Mondjuk 1000 km/órával, hogyha el akarunk jutni a Marsra, akkor az egy évbe telik. Something like that. It's a speculation. But Ez egy ilyen spekuláció, de valami hasonló a számadat. so, if we want to see what is going on in the universe, and if we want to travel, then it's going to take us hell of a lot of time to really figure it out. And in fact, the universe is so big, we can't even reach the end. Ha szeretnénk megismerni az univerzumot és elkezdünk utazgatni, akkor az végtelen időbe fog telni, és igazából akkor az univerzum, hogy nem is fogjuk tudni bejárni az egészet. Like flying to Pluto.
is the smallest planet in our solar system. Például elmenni a Plutóra, ami a legkisebb bolygó a mi naprendszerünkben. They say, again speculatively, it's about 400 years to go there, and 400 to come back. És ez megint egy spekuláció, de azt mondják, hogy 400 évbe telne oda eljutni, és megint 400 évbe visszajutni. So, who of us can really go and see what's going on there? Szóval ki az, aki képes arra, hogy igazából elmenjen oda, és utána visszajöve elmondja, hogy mi is van ott. With our telescopes, what is the most powerful telescope of NASA? What was it called? Hubble. Ugye van a Hubble teleszkóp, ez a NASA-nak a legerősebb teleszkópja. When they look through the telescope, they can see only to something what they call the word cloud. W-O-R-T, word cloud. They can see only to that point. Amikor belenéznek ebbe a mikroszkóp, vagy ebbe a teleszkópba, akkor csak egy ilyen WOT nevű felhőig tudnak ellátni. Ez csak egy ilyen része az univerzumnak. So they just don't know what's behind it. Igazából fogalmuk sincs arról, hogy mi van mögötte. So we can't really trust our senses. We can't really trust our senses. Igazából nem bízhatunk meg az érzékeinkben. But the yoga texts explain that there is another way to figure out life. Ezek a jogaírások elmagyarázzák, hogy van egy másik módszere arra, hogy megismerjük az életet. And it's very scientific and it's very logical. Ami nagyon tudományos és nagyon logikus is egyben. Scientific because it is we can have a hypothesis, we can have an experiment, and then there is a result. Azért tudományos, mert lehet egy előfeltevésünk, utána végezhetünk egy kísérletet, és annak akkor lesz egy eredmény. And that is not result that is just private result, but everyone can see that. És ez nem egy ilyen privát eredmény, hanem egy olyan eredmény, amit mindenki láthat. This is called the Bhakti Laboratory. Ezt úgy hívják, hogy Bhakti Laboratórium. So if you want to become scientists, we're inviting you. Szóval, ha szeretnétek tudósokká válni, akkor most meghívunk benneteket. To find out for yourself. Hogy megtudjátok azt, hogy kik vagytok valójában. Now, the Bhakti Laboratory begins with meeting a self-realized person. Ez a Bhakti Laboratórium úgy kezdődik, hogy az ember találkozik egy önmegvalósított személlyel. Someone who has really figured out life. Valakivel, aki igazából megértette az életet. And someone who has figured out life is generally a person who has practiced yoga or this particular bhakti process, and there are specific symptoms that he has. És egy olyan személy, aki igazából megértette az életet, ő haladt ezen a bhakti folyamaton, amit egy ilyen bhakti folyamatnak hívunk, és akkor bizonyos szimptomákat vagy jeleket mutat. Generally in this world we are very selfish. Általában ebben a világban nagyon önzőek vagyunk. We don't like to sacrifice, we want to just do as little as possible and get as much as possible. Általában nem akarunk így áldozatot hozni, hanem csak olyan kicsi erőfeszítéssel, amennyire csak lehet, akkor olyan nagy eredményt szeretnénk elérni, amekkorát csak lehet. And we call this very clever, intelligent. És ezt mi úgy hívjuk, hogy nagyon okos és intelligens. But is there any one of us who has become permanently happy through that process? De van-e itt közöttünk valaki, aki tartósan boldoggá vált ennek a folyamatnak a követése által? Remember, we come back to the thing of happiness. Ugye most visszaérkezünk megint a boldogságnak a témaköréhez. And we use this as the barometer. És ezt használjuk úgy, mint a mértéket, vagy a mérőeszközt, a barométer. So if someone has constant happiness, that means that this is not an ordinary person. Egy olyan személy, aki folyamatos, állandó boldogsággal rendelkezik, az azt jelenti, hogy ő nem egy közönséges személy. Have you seen people like that? Láttatok már ilyen személyeket? Very rare.
Very rare. Nagyon ritkán lehet ilyennel találkozni. But the yoga texts explain that you can become like that. De ezek a joga írások elmagyarázzák, hogy belőletek is válhat ilyen személy. If you just meet one person who is like that, or few small group of people who are like that, then you can also learn how to become like that. Ha csak találkoztok egy olyan személlyel, aki ilyen, vagy egy kis csoportnyi személlyel, akik így csinálják, akkor tőlük el tudjátok tanulni, hogy hogyan lehet ilyenné válni. So, these individuals or these kind of people who have perfected their lives, they're very selfless, sacrificial and very happy. Ezek az emberek, akik egy ilyen módon tökéletesítették az életüket, ők nagyon önfeláldozóak, áldozatkészek, és elégedettek és boldogak. And this is completely contradictory to the majority of people's belief, that you have to be selfish, not to sacrifice, to be happy. És ez tökéletes ellentéte annak, amiben az emberek többsége hisz, hogy ahhoz, hogy boldog legyen az ember, akkor nem szabad önfeláldozónak lenni, hanem önzőnek kell lenni, és nem szabad áldozatot hozni. So it's a paradox. Ez egy ilyen paradoxon ellentét. If someone makes you angry, I'm just asking a question. If someone makes you angry, how do you respond to them? Csak fölteszek egy kérdést, hogyha valaki feldühít benneteket, akkor hogyan fogtok reagálni? Or if someone disturbs you, how do you respond? Vagy hogyha valaki megzavar benneteket, akkor hogy reagáltok? I want to get some answers. Szeretnék néhány választ kapni. If someone disturbs you, how do you respond? Hogyha valaki megzavar benneteket, akkor hogyan fogtok válaszolni, reagálni? Any brave people here? Vannak itt bátor emberek? Sajnos visszatükrözöm. Unfortunately, I will reflect. He will be thoughtful. He is one person who is realized. You should approach him and learn how to become like that. Itt van egy személy, aki gondolkozó, aki megvalósított, akkor közelítsétek őt, meg is tanuljatok tőle. Usually when we get disturbed, you okay? Yeah. When we get disturbed, usually we get like angry. You know, Amikor megzavarnak bennünket, akkor általában dühösekké válunk. we want to scare the person, El akarjuk ijeszteni a szemét. to show them, don't do this, it disturbs me. Hogy megmutassuk azt, hogy ne csinálja ezt, mert ez zavar bennünket. But self-realized person is seeing that this person is aggressive towards them, but they see the bigger picture. De egy önmegvalósított személy az látja, hogy ez a személy agresszíven viselkedik vele, de ugyanakkor látja a teljes képet. They understand that in the universe there are things like karma, Megérti, hogy az univerzumban léteznek olyan dolgok, mint például a karma, like reincarnation, vagy például a reinkarnáció, and that there is another energy called antimatter, or the soul. és van egy olyan energia, amit úgy hívnak, hogy anti-anyag, vagy lélek. So, by having this bigger picture, we can really respond differently to a confrontation. Amikor rendelkezünk ezzel a tágabb látókörrel, akkor igazából tudunk máshogy viszonyulni, vagy máshogy reagálni ezekre az impulzusokra. For example, we could see an aggressive person towards us. We could see them as a victim. Mint például akkor mondjuk egy ilyen hozzánk képest agresszort, vagy egy velünk agresszíven viselkedő személyt láthatunk úgy is, mint egy áldozatot. If we are self-realized, we will see them as a victim and we will wish them well. Hogyha önmegvalósítottak vagyunk, akkor áldozatként fogunk rá tekinteni, és a legjobbakat kívánjuk neki. We may avoid them, Tehát, hogy elkerüljük őket, but we will not hate them. de nem fogjuk őket gyűlölni. That's another aspect of self-realized person. Egy önmegvalósított személynek ez egy másik jellemzője. Self-realized person is free of hatred. Egy önmegvalósított személy mindig mentes a gyűlölettől. No hatred in the heart. Nincsen gyűlölet a szívében. You can hate him as much as you want, he will love you that much. Utálhatod, gyűlölheted, amennyire csak akarod, ő annyira fog téged szeretni. So this is another barometer. Ez egy másik jelző, vagy mérőszám. Freedom of hatred and full of love. Ami nem más, mint hogy valaki mentes a gyűlölettől, és hogy tele van szeretettel. And love actually means to be a well-wisher. A szeretet igazából azt jelenti, hogy
jó akarónak lenni to the other persons. a másik személyekhez. And also it means to be a servant. És azt is jelenti, hogy szolgaként viselkedni. Sometime boy and a girl come in a relationship. Néha egy fiú és egy lány egymásról találnak egy kapcsolatban. And generally modern relationships are sustained up to maybe one year, 7 months. Scientists, sociologists have discovered something like that. 1 year, 7 months maximum relationship based on love. És a szociológusok, a tudósok arra jöttek rá, vagy azt úgy felmérték, hogy azok a kapcsolatok, amik ezen a fajta szerelmen alapulnak, azok 1 év, 1 hónap időtartamig hosszig tartanak. Why are the relationships breaking? De miért bomlanak föl ezek a kapcsolatok? Didn't they love each other in the beginning? Nem szerették egymást az elején? Why? Miért? Why there is love and then hatred? Miért van ott a szerelem és utána a gyűlölet? Is anyone of you that understands why? Valaki közületek érti, hogy ez miért van? It's because we are mistaken in what we call love is actually selfishness or lust. So we're in illusion. Ez azért van, mert amit szerelemnek hívunk, akkor a szeretetnek gondoljuk, de igazából csak kéj és önzőség. I'll give you the example. When we say to someone, I love you, we want to attract them. They can come to us, so then we can use them for our own needs. Adok egy példát, hogy például valakinek mondjuk azt, hogy szeretlek téged, ezt azért tesszük, hogy akkor oda vonzuk őt saját magunkhoz azért, hogy én le tudjam őt foglalni, vagy ki tudjam használni a saját szolgálatomban, vagy a szükségleteim szempontjából. And then if someone feels used, then they want to leave. És hogyha valaki kihasználtan érzi magát, akkor csak el akar menni. That's why most of our relationships break in the world. Ezért van az, hogy a világban a kapcsolataink legtöbbje akkor így felbomlik. Because love means to serve, not to exploit. Mert a szeretet, ez azt jelenti, hogy szolgálni, és nem pedig kihasználni. So if you meet such a self-realized person, he will be full of love, he will be your well-wisher, he will be ready to sacrifice, and he'll have no hatred. Szóval, ha találkoztok egy önmegvalósított személlyel, akkor ő tele lesz szeretettel, képes az áldozathozatalra, az önfeláldozásra, és mentes lesz a gyűlölettől. And if you really have a high consciousness, you will be attracted to such personalities. És hogyha valóban magas szinten van a tudatotok, akkor fogtok vonzódni egy ilyen személyiséghez. And to their message. És az ő üzenetük hallgatásához. So I'll tell you a few more things and I'll take questions. Még mondok néhány dolgot, és utána szeretném, hogyha tudnátok kérdezni. The first lesson we can learn from these yoga texts Az első lecke, amit megtanulhatunk ezekből a joga írásokból, that we are not these bodies. hogy nem ezt a test vagyunk. That there is matter and antimatter. Hogy van anyag és anti-anyag. Now, this is very logical and very scientific. Ez nagyon logikus és nagyon tudományos. Now, I'm going to ask you a question. Fel fogok What is tenni this nektek body egy made kérdést. of? What is this body made of? Fel fogok tenni nektek egy kérdést. Miből épül fel ez a test? Can someone say? Valaki meg tudja nekem mondani? Anyone wants to take it? Energy, Energiából, molecules, atoms, molekulákból, atomokból, chemicals. kémiai anyagokból. Right. I'm going to ask you a question. Why is this not conscious and why this energy is conscious? What's the difference? Felteszek egy másik kérdést, hogy miért van az, hogy az az anyag nem tudatos, ez az anyag pedig tudatos életjeleket produkál. I can do anything with this. Ezzel bármit meg tudok csinálni, és nem fog ellenkezni. I push my friend, he will say, hey, don't push me. De ha így meglököm a barátomat, akkor fogja mondani, hogy hé, ne lögdös. What's the difference between this and that? Mi a különbség e között és e között? Open to all of you. Question. Itt van a kérdés mindannyiatok felé. What's that? It has consciousness. It has consciousness. You agree with him? Egyetértetek vele? Yes. Now the next question is why does it have consciousness? És a más következő kérdés pedig akkor, hogy miért van tudata? Why this has a consciousness and this doesn't? Miért van az, hogy It's the same energy. ennek van tudata, annak pedig nincsen, mégis ugyanaz az energia. Interesting. Same energy, same molecules, chemicals, oxygen, hydrogen, carbon, nitrogen is in this body.
Nagyon érdekes, hogy ugyanazokból az elemekből épül fel, oxigénből, nitrogénből, szénből, ugyanazokból az elemekből. So, where does the consciousness come from? Szóval honnan származik, honnan jön a tudat? So the yoga text explained there is another energy. A joga írások elmondják, hogy van egy másfajta energia. And that energy, when it mixes with this, then this energy becomes alive. És azt mondják, hogy amikor ez az energia, vagy az az energia ezzel az energiával keveredik, akkor életre kell. We cannot see that energy with our telescopes or microscopes. Nem tudjuk ezt az energiát teleszkópokkal vagy mikroszkópokkal megfigyelni. It is very fine. Ez nagyon finom. We can't even see the emissions from the cell phones. For example, we can't actually see all these emissions. Például példaként akkor a telefonból áradó sugárzást sem tudjuk látni. Az is nagyon finom. So it's mysterious. Ez egy misztikus dolog. It's explained just like when I wear this dress. Például ezt úgy szoktuk magyarázni, hogy amikor például viselem ezt a ruhát, The dress is not alive, but when I wear it, it looks alive, it moves. hogy maga a ruha az nem élő, de amikor felveszem, akkor élőnek látszik, mert hogy velem együtt mozdul. In the same way, when this higher energy enters into this physical energy, then this energy looks alive. Ugyanúgy, amikor ez a magasabb rendű energia belépett be az alacsonyabb rendű energiába, akkor úgy néz ki, hogy élő életre kell. Now I'll tell you something very interesting. Most elmondok nektek egy nagyon érdekes dolgot. Do you understand eternity? Értitek, hogy mit jelent az örökkévalóság? We don't have experience of anything eternal, right? Nincsen tapasztalatunk semmiről, ami örök, igaz? In fact, we are not eternal to see eternity. Igazából nem vagyunk örökek arra, hogy lássuk az örökkévalóságot. Now, just consider this. Where does this energy come from? Csak gondolkozzatok el ezen. Honnan jön ez az energia? Was it there always, or it wasn't there? Mindig is ott volt, vagy nem volt mindig ott? Now, it's very logical. Have you seen something to come out of nothing? Ez most nagyon logikus. Láttatok-e már valamit, ami a semmiből jött? Have you ever seen something like that? Something to come out of nothing? Láttatok már valamit, ami előttűnt, vagy előbukkant a semmiből? Everything is just transformations. Minden csak átalakulás. So this indicates that this energy is eternal. It's not that it wasn't there and suddenly it popped out of the zero. Ez jelzi azt, hogy ez az energia az örökkévaló, és nem csak a semmiből bukkant elő, vagy pattant ki. If you believe that maybe it came from the zero, then I'll give you 0 forints and I'll say I'll pay you like that. And then out of that 0, some forints will come in at the later point. Ha mégis azt mondjátok, hogy ez így van, It's akkor a én good csak philosophy, right? adok nektek 0 forintot, és akkor azt mondom nektek, hogy ebből a 0 forintból akkor meg fog nyilvánulni valamennyi pénz, és akkor majd vártok arra, hogy ebből legyen valami pénz. Makes sense? Van értelme így? So should I do that? Should I pay you in zeros? Szóval akkor csináljuk ezt, hogy akkor adok nektek 0 forintot? You agree? Oh, very good business I can make. Nagyon jó üzlet számomra. Actually, what I'm trying to say is that it's actually completely logical that there was nothing and suddenly something popped out of the nothing. In other words, this energy is eternal. Szóval ez teljesen illogikus, hogy a semmiből előbukkan valami, ami azt jelenti, hogy ez az energia, ez örökké való, vagy mindig is ott volt. We can also understand eternality in another way. Egy másik módon is meg tudjuk érteni az örökké valóságot. Who of you are doing mathematics? Ki itt közületek, aki matematikával foglalkozott? Vagy foglalkozik? Few people. Néhány személy. Is there end to the mathematical numbers, both plus or minus? Can you find the end of it? A matematikai számok során, vagy a plusz vagy a mínusz irányú meg lehet találni a végső számot? Van vége a sorozatnak? No. Nincs. So that's another example of eternity. Ez az örökké valóságra egy másik bizonyíték.
So now, next question to all of you. Most a következő kérdés hozzátok. If this energy is eternal, Hogyha ez az energia örök, but it doesn't have consciousness, de nincsen tudata, then what's the big deal of the other energy that I spoke about to be also eternal? akkor milyen egy felhajtás a másik energia körül, amiről szintén azt mondtam, hogy örökkévaló. In other words, the energy of the soul, of the antimatter to be also eternal. What's the big problem? Szóval más szavakkal az antianyag vagy a lélek, amiről szintén azt mondtuk, hogy örökkévaló, akkor mi a nagy dolog ezzel kapcsolatban. Now if we break this piano, if we break it down and throw it there by the river, Hogyha például ezt a harmóniumot pici darabokra összetörjük és bedobjuk a folyóba, after some time it will turn into dust. We won't do that, don't worry. akkor némi idő után akkor porrá változik, porrá formálódik, de ne aggódjatok, nem fogjuk összetörni. And then it will turn into earth. Then someone may come and take that earth and create a brick. És akkor abból a porból akkor föld keletkezik, és akkor valaki meg idővel jön, és abból a földből akkor csinál egy téglát. And they can build a house. So this harmonium will become part of a house. És akkor abból pedig egy házat épít, szóval ez a harmónium, ez része lesz egy háznak. After 1000 years the house may fall and may turn into something else. 1000 év múlva a ház lehet, hogy összeomlik, és valami másra alakul át. So I'm just trying to say to you how the energy, the forms in this world are constantly changing. És próbálom nektek azt bemutatni, hogy ebben a világban a formák hogyan változnak But folyamatosan. the energy remains. De az energia mindig ott marad. Now what's the big deal of the conscious energy to be also eternal? It's no problem. Szóval mi van ezzel az örökkévaló, vagy ezzel a tudatos energiával, ami szintén örökkévaló? In fact, logically it must be eternal because it cannot come out of zero. És logikus szempontból, vagy logikailag biztos, hogy örökkévaló, mert semmiből nem jöhet elő. Now the only difference between both is that this energy amalgamates, mixes. A kettő These two may közötti, mix and become one. a kettő közötti különbség az, hogy ez akkor lehet, hogy így összekeveredik, és a kettőből egy lesz. But the antimatter can never mix. In other words, I cannot become you and you cannot become me and we cannot become one thing together. We always remain individual. De az antianyag, vagy a lélek, akkor ez nem válhat mássá, szóval nem lehetek ti nem lehetek én, akkor nem lehet, hogy így összeolvadunk, más szavakkal mindig megőrizzük az egyéni identitásunkat, azonosságunkat. And that also is very logical. Ez is szintén nagyon logikus, Because we all have different karma. mert mindannyiunknak más karmája van. Have you ever thought about it? Why one is a woman and why one is a man? Valaha elgondolkoztatok már azon, hogy valaki miért születik meg nőnek, valaki meg férfiként? Why one is wealthy according to material standard and another person is born poor? Anyagi szempontból valaki miért gazdag, és valaki miért születik meg szegénynek? Why one is healthy and one is born sickly? Miért van az, hogy valaki egészséges, valaki pedig betegen születik? Why one is born with very attractive features and someone is not so attractive? Miért van az, hogy valaki nagyon vonzó külemmel születik, valaki pedig nem annyira vonzó? Why someone is very strong and someone is very weak? Miért van az, hogy valaki nagyon erős, valaki pedig gyenge? Why someone can play music at age of 4 like Mozart and someone even at age of 400 cannot learn music? Miért van az, hogy valaki már 4 évesen akkor ért a zenéhez, mint például Mozart, és miért van az, hogy valaki még 400 évesen sem ért a zenéhez? So there must be something that is guiding this universe. Kell lenni valaminek, ami irányítja, vezeti ezt az univerzumot. Now, if this dead energy was supposed to be the source of everything, how can a sane man can accept that the dead energy can control everything? Hogyha ez az energia mindig létezik az univerzumban, akkor egy józan ember hogyan gondolhatja azt, hogy ez a halott energia akkor irányít mindent az univerzumban? You sure that? You got me? Yeah. Yeah, in other words, I will just rephrase it to make sure we got it together. That if this material energy is unconscious, then it's very logical to conclude that it is not the controller of everything.
újra fogalmazom, hogy biztos átmenjen, amit szerettem volna mondani más szavakkal, hogyha ez a halott anyag nem tudatos, akkor az nagyon logikus, hogy akkor ez nem tudja irányítani a világot. In fact it is controlled. It is controlled. Igazából ez van irányítás alatt. By time and so many other laws are controlling. Az idő és annyi más törvény hatása alatt áll. And then the antimatter, we also logically can conclude that it is not in full control. És az antianyag, a lélek, akkor arra a következtetésre is eljuthatunk a lélekkel kapcsolatban, hogy ő sincs teljes irányító pozícióban. We can control small objects, but we cannot control the whole planet. Kis dolgokra van befolyásunk, kis dolgokat tudunk irányítani, de nem tudjuk irányítani az egész univerzumot. We cannot even control time. Még az időt sem tudjuk kontrollálni. So even the higher consciousness is controlled. Tehát még ez a magasabb rendű tudat, ő is kontroll alatt áll. So that is very logically hinting that there is another super consciousness. És ebből nagyon logikusan következik az, hogy van egy szuper tudat, That is in charge of everything. ami pedig mindent irányít. It is absolutely logical. If you just think about it, this matter is not controlling, we are not controlling, and then we know unconsciousness cannot control. Szóval ez nagyon logikus, csak így gondolkozzatok erről, hogy ez a halott anyag, ez nem kontrollál, mi sem kontrollálunk teljesen. Then, yeah, we cannot control. Then immediately we can actually logically conclude that there must be a super consciousness. És hogyha mi sem vagyunk teljes irányító helyzetben, akkor logikusan arra a következtetésre jutunk, hogy kell, hogy legyen egy felsőbb irányító. So these yoga texts are explaining that the source of everything is super conscious being. És ezek a joga írások pedig arra a következtetésre jutnak, hogy mindennek a forrása egy magasabb létező. And that super conscious being is complete. És ez a szuper tudatos személy, ez teljes, önmagában teljes. It is also in Latin, it's like there's a terminology, perpetuum mobile. It does not get exhausted. És latinban van egy ilyen kifejezés, ez a perpetuum mobile, az azt jelenti, hogy sosem fárad el, vagy ez az örök mozgó. In other words, is also eternal. Ami szintén azt jelenti, hogy örökké van. So this energy is eternal, we are eternal, and that supreme entity is also eternal. Ez az energia örök, mi örökek vagyunk, és ez a legfelsőbb energia szintén örök. But the difference is that this superconscious entity is extremely super powerful. De a különbség az, hogy ez a szuper tudatos létező, ő hihetetlenül felhatalmazott, vagy minden energia birtokában van. We can create small machines, but that superconscious entity can create millions of planets, oceans and suns and etc. Mi létrehozhatunk kis gépeket, de ez a szuper tudatos személy akkor létrehozhat univerzumokat, bolygókat, napokat, óceánokat. What do you think of that? Mit gondoltok erről? Interesting, huh? Érdekes van. It's really logical. Nagyon logikus. I don't like to teach, how do I say, without making people think. Just to tell them ready-made things, you know. Nem szeretek úgy tanítani, hogy csak így a konzervbe így átadok kész anyagokat az embereknek, hanem mindig szeretek másokat gondolkodásra késztetni. So this is the first and the second and the third lesson in one I gave. And now the conclusion, what is this philosophy going to do for you? Szóval ez az első, a második és harmadik tanítás, amit az előbb így összefoglaltam, de akkor konklúzióként akkor mi az, amit ti nyertek ebből a filozófiától? Yoga means to connect, to link up. Yoga, maga a szó azt jelenti, hogy kapcsolódni, hogy kapcsolatba lépni a felsőbbel. So the small anti-material entity must connect to the super conscious being. The small conscious being connects to super conscious being. Szóval a kis tudatos személy akkor kapcsolódik a legfelsőbb tudatos személyhez. And this is called yoga.
És ezt hívják jogának, linking. kapcsolódásnak. Now, this is very, very interesting and very powerful. Now, if you practice this bhakti yoga, you will start to see how you're actually part of the whole. Ez most nagyon érdekes és nagyon nagy hatásra lehet valakire. Szóval, hogyha elkezditek igazából gyakorolni a bhakti jogának a folyamatát, akkor rá fogtok döbbenni arra, hogy hogyan vagytok részese az egésznek. And that you don't have you're part of the whole, and if you have separate interests, egotistical interests, you'll actually suffer. Tehát, hogy hogyan vagytok az egésznek a része, és rájöttök arra is, hogyha egoisztikus, önző érdekeitek vannak, akkor az csak a szenvedésnek a forrása lesz. For example, my arm Például itt van a kezem, is part of my whole body. az egész testemnek a része. But is it the whole body? De ez önmagában az egész test? Is the arm the whole body? A kezem az az egész test? It's just a part. Az csak egy része a testemnek. So what is the function of the part in relation to the whole? Szóval mi a funkciója ennek a résznek az egészhez képest? It's a question. Ez egy kérdés. És Szolgálja az összes többi részt. serve the other parts. Yes, exactly. Everyone agrees with this? What's the part? The position of the part in relation to the whole. Szóval mindenki egyetért ezzel, hogy mi ennek a résznek a kapcsolata az egésszel. So he said servant. Ő azt mondta, hogy szolgálat. So now if we are part of the whole, then what's our position? Szóval, hogyha mi részesei vagyunk az egésznek, akkor mi a mi helyzetünk? It's a question to all of you. Ez mindannyiatok számára egy kérdés. Say it loud. Hangosan. Hangosan mondjál azt. Be blessed. To serve. To serve. Hogy szolgálni. And now let me see who listened. Most nézzük meg, hogy ki figyel. How do you express love how do you express love? How do you show love to another person? Hogyan fejezitek ki a szereteteteket egy másik személy iránt? By serving. Szolgálat által. So when you think that you love someone, next time, just observe yourself. Do you want to serve them or you want to exploit them? Szóval amikor úgy gondoltok valakire, hogy szeretitek őt, akkor legközelebb figyeljétek meg magatokat, hogy igazából szolgálni akarjátok őt, vagy csak kihasználni. And I tell you, if you want to exploit them, you'll lose them. És elmondom nektek, hogy ha akarjátok csak őket használni, akkor el fogjátok őket veszíteni. Or if they want to exploit you, they will lose you. Vagy hogyha ők akarnak benneteket kihasználni, akkor ők is el fognak benneteket veszíteni. So, a yogi, a self-realized person, is someone who has gone out of the general treadmill. Szóval egy jogi, egy önmegvalósított személy, ez egy olyan személy, aki ebből az általános hétköznapi körforgásból kiemelkedik. He or she has realized that happiness is not found on the basis of exploitation. Rájött arra, hogy a boldogságot azt nem a kizsákmányolás elvei szerint lehet megtalálni, vagy nem a kizsákmányolásra alapozva lehet megtalálni. But happiness is found when we are connected to the superconscious entity. De a boldogságot through service. Úgy lehet igazából megtalálni, hogyha a legfelsőbb szuper létező személlyel vagyunk kapcsolatban, és hozzá kapcsolódunk a szolgálaton keresztül. And when we are connected like that to the superconscious entity, we call him Krishna, then we can connect with everyone in the same loving way. És hogyha egyszer megtaláljuk ezt a kapcsolatunkat a legfelsőbb tudatos létezővel, akit mi Krishnának hívunk, hogyha ez a kapcsolat létrejön, akkor ezt a kapcsolatot utána mindenki mással és a szeretet alapján akkor létre fogjuk tudni hozni. When we are connected to Krishna, we are happy. Amikor kapcsolódva vagyunk Krishnához, akkor boldogok We are vagyunk. so happy that we want to make everyone else happy also. Annyira boldogok vagyunk, hogy szeretnénk másokat is boldoggá tenni. So this is the proof that this yoga practice is real. Ez a bizonyíték arra, hogy ez a joga folyamat valóságos. When you meet a person like that, you know it's real. Amikor találkoztok egy ilyen személlyel, akkor tudjátok, hogy ez valóság. And then when you start to practice the Bhakti laboratory, you become like that and you know even more that it's real. És amikor elkezditek gyakorolni, és beléptek a Bhakti laboratóriumotokba,
akkor még inkább rá fogtok jönni, hogy ez valóságos. And then, because you know how real and how wonderful it is, you want to go out and share it with as many people as possible and make their search for happiness also real. És amikor megértitek, hogy ez mennyire valóságos és mennyire nagy boldogságot ad, akkor ezt próbáljátok és szeretnétek megosztani annyi emberrel, amiben csak tudjátok, hogy ők is akkor az ő boldogság iránti keresésük, vagy boldogságkutatásuk is valósággá váljon. So the proof of the pudding is in the taste. Szóval a puding próbálja az evés. You can't just look at the pudding and think, oh, it's very nice. You have to taste it. Nem lehet, hogy az ember csak nézi a pudingot, és akkor gondolja, hogy milyen jó, meg kell azt kóstolni. So we're encouraging all of you today Mindannyiótokat arra bátorítunk, to explore these ancient yoga texts, hogy fedezzétek fel ezeket az ősi joga írásokat, to explore this Maha Mantra, Hare hogy Krishna. fedezzétek fel ezt a Maha Mantrát, a Hare Krisna. And in the process of exploration, you will discover unlimited joy. És ebben a felfedező folyamatban, vagy ezen a felfedező úton, akkor végtelen boldogságot fogtok tapasztalni. And you'll become completely, gradually over a period of time, you'll become absolutely peaceful and absolutely happy person. És idővel, akkor a folyamat gyakorlása által, akkor tökéletesen elégedett és tökéletesen nyugodt személyekké tudtok válni. And this is free of charge. És ez ingyen van. So it is practical, and we encourage all of you to step out of the treadmill. Szóval mindannyiótokat akkor arra bátorítunk, hogy lépjetek ki ebből a mókuskerékből. To step out of the general worldview about what life is all about and to explore this new dimension. Hogy lépjetek ki abból a felfogásból, amit a társadalom általánosságban akkor elfogadottnak tart, és akkor váljatok nyitottakká egy újabb dimenzió felé. You don't have to become a monk. Nem kell szerzetesnek lenni. You can practice at home, you can be a student, you can be a business person, you can be a professional. You know, I don't know if you can do it if you're a politician, I don't. Maybe you can. Szóval ez nem kell szerzetessé válni, akkor ezt lehet otthon gyakorolni, lehet valaki diák, lehet valaki üzletember, vagy lehet valaki szakember. Azt nem tudom, hogy politikusként lehet-e csinálni. She's saying no. Ő azt mondja, hogy nem. You're not a politician? You're lucky, you know. Szerencsés vagy. So, actually even a politician can do it. De igazából még egy politikus is meg tudja tenni. And they will become real politicians. They will really be interested in the welfare for the people. És igazi politikusokká válnak, mert fogja őket igazából őszintén érdekelni az embereknek a jóléte. Everyone can do it. So, please kindly try to look at these teachings and keep coming here and make friends with these wonderful self-realized persons and try to learn from them, and you will see for yourself that you will gain the happiness you never found. Thank you. Akkor csak gyertek ide minél többet, akkor barátkozzatok ezekkel a személyekkel, akiknek megvan az önmegvalósítás, és akkor tapasztaljátok meg saját magatok is azt a fajta boldogságot, amit el sem tudtok képzelni. Köszönöm szépen. Köszönöm. Everyone's happy? Mindenki boldog, elégedett? You have a question? Neked van egy kérdésed. You sure? Biztos? Did you understand what I said? Értetted, amilyen intelligens vagy? I'm not trying to say indirectly that I'm intelligent, and because you understood, you know, you're intelligent, but indirectly I'm intelligent. De ezzel így nem akarom közvetlenül azt mondani, hogy én intelligens vagyok, de hogyha te megértetted azt, amit mondtam, akkor te intelligens vagy, az közvetlenül azt jelenti, hogy én is intelligens vagyok. But actually it's true, both of us are intelligent. De ez igazából igaz, mindketten intelligensek vagyunk. And everyone else who understood this. És mindenki, aki értette. So thank you so much for giving me this opportunity, and really try to think about these things. Your life will really transform in a very positive way. Nagyon szépen köszönöm ezt a lehetőséget, és kérlek, őszintén gondolkozzatok el ezekről a dolgokról, mert az életetek egy nagyon pozitív irányba tud ezáltal megváltozni. Always happy.
mindig boldog irányba. Okay, question, comment? Someone would like to make a question or comment? Valaki, aki szeretne kérdezni, vagy kiegészítést fűzni? I have a question. Yes. What do you mean exactly when you mean that in a relationship one should serve? I know that not exploit, but Yeah. should serve. So what do you mean by that exactly? Precisely. Mit értesz pontosan az alatt, hogy valakinek egy kapcsolatban szolgálnia kell? Én értem azt, hogy mit jelent az, hogy nem kihasználni, de hogy mit jelent pontosan az, hogy szolgálni. I developed like a sutra, like a sentence that will explain, that will give you the answer. Létrehoztam egy ilyen szutrát, egy ilyen rövid, tömör mondatot, egy megfogalmazást, ami meg fogja neked adni a választ. You ready to write? Készen állsz az írásra? Service is a vehicle for sharing love. A szolgálat, ez egy jármű arra, hogy megosszuk a szeretetünket. Now if you examine in any loving relationship, there is service. Hogyha megfigyeled, akkor minden szeretetteljes kapcsolatban jelen van a szolgálat. Have you seen a mother who loves the child and she doesn't serve the child? Láttál már olyan anyukát, aki szereti a gyermekét, de nem szolgálja őt? Have you seen two friends who really respect one another, and when the one is in trouble, the other one says, "Who cares? You, my friend, only on the weekends when we scream at the stadium for our soccer team." No. Láttál már olyan barátokat, akik őszintén tisztelik egymást, de amikor az egyikük bajban van, akkor a másik azt mondja, hogy kit érdekel, nekem csak hétvégenként vagy a barátom, amikor együtt kiabálunk a stadionban a kedvenc futballmeccsünkön. So service is a vehicle for sharing love. Szóval a szolgálat az egy jármű arra, hogy megosztjuk a szeretetünket. So someone who loves you, they want to serve you. Egy olyan személy, aki szeret téged, akkor fog akarni szolgálni téged. Without any material expectation. Mindenfajta anyagi elvárás nélkül. It's not a business deal. Ez nem egy üzleti vállalkozás. But that only can be done by a self-realized person who will do that. De ez csak egy önmegvalósított személlyel lehet egy ilyen kapcsolatot létrehozni. Because a self-realized person, even if you are rude to them or even if you don't respond, they will not hate you. Mert egy önmegvalósított személy még akkor is, hogyha goromba vagy vele, vagy nem reagálsz neki, még akkor sem fog emiatt megutálni. If they can help you to elevate your consciousness, it's an allergy maybe. If you are in trouble and if they can help you, they can raise your consciousness, they can assist you, they can reach out to you, even if you are negative towards them. But if you're very, very negative and basically hopeless case, they can step out of the way and pray for you from a distance. So this is a self-realized person. Szóval egy önmegvalósított személy akkor úgy viselkedik, hogyha még negatív dolgokat is kap tőled, akkor is keresi a lehetőséget annak, hogy hogyan tud segíteni, hogyan tudja felemelni a tudatodat, és hogyan tudja jobbá tenni az életeden. És hogyha meg extrém módon negatív vagy felé, akkor pedig csak félreáll az útból, és távolból imádkozik azért, hogy jó legyen neked. Ez egy önmegvalósított személy. But we cannot do this artificially. De ezt mesterséges módon nem tudjuk megtenni. Just by mental adjustment. Pusztán az elmebeli változtatás útján. We have to reconnect to the Supreme Conscious Source in loving service, and then we have the strength to do that. hanem először kapcsolódnunk kell a legfelsőbb személyhez a szolgálaton keresztül, és akkor lesz erőnk ahhoz, hogy ezt meg tudjuk tenni. In fact, when you take shelter of Krishna, or the Supreme Conscious Entity, nothing can disturb you, never. Igazából, hogyha menedéket veszel Krishnánál, vagy a legfelsőbb tudatos személynél, akkor nem létezik olyan dolog, ami meg tud téged zavarni. Because your real shelter is on a spiritual platform. Mert a valódi menedéked az egy lelki szinten van. And it's eternal, it's unshakable. És örök, és megingathatatlan. So our relationship with Krishna is eternal. Szóval a Krishnával való kapcsolatunk az örök. All of us, we will
leave these bodies after some time. But with Krishna we will always be connected. Egy bizonyos idő után mindannyian el fogjuk hagyni ezt a testünket, de a Krishnával való kapcsolatunk az örökké ott van. And then if all of us are connected to Krishna, then even when we leave our bodies, we're still connected with one another because the base is Krishna. És hogyha mindannyian kapcsolódunk Krishnához, akkor még azután is, hogy ezeket a testeinket elhagyjuk, még azután is kapcsolatban maradunk, mert mindannyian kapcsolódva vagyunk az eredeti alaphoz, vagy forráshoz. Remember, Krishna doesn't mean a mythological figure. Emlékezzünk arra, hogy Krishna nem egy ilyen mitológiai alak. It means the supreme conscious entity who is the source of all these energies. Ő a legfelsőbb tudatos létező személy, aki minden energiának a forrása. So the essence of the yoga text is saying that the source of consciousness and all energies is a conscious being, is not a dead stone. A joga szentírásoknak a végkövetkeztetése, a lényege az, hogy minden energiának és mindennek a forrása az egy tudatos létező személy, és nem egy halott kő. If you're looking for love, love Krishna. Hogyha keresed a szeretetet, akkor szeress Krishnát. And when you love Krishna, then you can love everyone in a way that is beneficial for them. És amikor szereted Krishnát, akkor mindenkit tud szeretni egy olyan módon, ami a kedvező az ő számukra. And you'll never be exploited also. És sosem fognak téged sem kihasználni. So it's not a mental adjustment, it's about going deeper into the yoga process. Szóval ez nem egy ilyen elme szintjén történő változtatás, hanem ez arról szól, hogy a joga folyamat mélyére ásunk. And one more thing I would like to tell you, that the deeper you go in the yoga process, the more sociable you become. More Sociable, like the more connected with people, more open. És még egy dolgot szeretnék nektek elmondani, hogy minél mélyebbre mentek ebben a joga folyamatban, annál közelebb kerültek az emberekhez, annál könnyebben kötők barátságokat, ilyen szociálisabbak lesznek. And this being, you know, so sociable, it is very jolly and very happy because you're always benefiting others, and then others are so grateful to you for your humble service. És ez szintén nagyon nagy boldogsággal tölti el az embert, mert mindig akkor ilyen nagyon barátságos, nagyon kedvező mások felé, és akkor mások is ezt a fajta barátságot vagy szeretetet sugározzák vissza. You don't even expect them to be grateful, but they're grateful anyways. Nem is várod el tőlük, hogy hálásak legyenek, de önmaguktól hálásak. It's complete freedom. It's complete freedom. Teljes szabadság. Thank you. Thank you. Köszönöm. Okay, should we chant a little more, and then we can serve the feast. 5-10 minutes. Yeah, is that? Szóval akkor most még egy picit énekelünk, I pár percet. I want you to stand up, because you've been sitting a long time and the legs are now. Kérlek, hogy álljatok fel, most már nagyon régóta ülünk, akkor álljunk fel egy kicsit. So we can sing a little bit, and you can dance, you can have a yoga aerobics. Akkor lehet egy kicsit táncolni, akkor lehet ilyen yoga aerobikot gyakorolni. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare
Hare Hare, Hare Rama, Hare
szépen mindenkinek a lelkes részvételt. Kérlek foglaljatok helyet, és akkor biztos mindenki megéhezett, akkor egy kis édességet fogadjatok szeretettel, és akkor még lehet beszélgetni, lehet kérdezni, akár Vraja Krisna prabhutól, vagy bármitől. Can we have one picture together before everyone starts to take the dinner and then everyone runs one by one? Csinálhatunk egy közös fényképet, van kedvetek hozzá, előtt mindenki elmenne?